Nagy szeretettel köszöntöm a kedves testvéreket az Úr napján, külön köszöntöm a tévénézőket és vendégeinket, akik Hód mezővásárhelyről érkeztek hozzánk ma erre az Isten tiszteletre. Dicsérjük és magasztaljuk a mi Urunkat Isten tiszteletünk kezdetén. Énekeljük a 433-as dicséretünknek az első 4 verszakát. A 433-as dicséretünknek az első 4 verszakát énekeljük, az első így kezdődik. Szólj, szólj hozzám, Uram, mert szolgád, halljam a szólamot. Cézáreában egy Cornélius nevű férfi, százados,
az úgynevezett itáliai seregből, Jámbor és Isten félő egész házanépével egybe, ki sok alamizsnát osztogat a népnek, és szüntelen könyörög az Istennek. És látásban világosan a napnak mintegy 9. órája körül, hogy az Istennek angyala beméne ő hozzá, és mondani ki, Kornélius. Ő pedig szemeit ráfüggesztve és megrémülve mondta, mi az, uram? Azt pedig mondá néki, a te könyörgéseid és alamizsnáid felmentek Isten elébe emlékezetnek okáért. Most azért küldj Joppéba embereket, és hívasd magadhoz Simont, aki neveztetik Péternek. Ő egy Simon nevű Tímárnál van szálláson, kinek háza a tenger mellett van. Ő megmondja néked, mit kell cselekedned. Amint pedig elment az angyal, aki Kornéliusszal beszélt, szólítál kettőt az úr szolgái közül, és egy kedves vitéz azok közül, akik rendelkezésére álltak vala. Behívám azért őket szállásra fogadál. Másnap pedig elméne Péter ővelük, és a Juppébeli atya fia közül is némek együtt menének ővéle. És másnap eljutának Cézáriába. Kornélius pedig várja őket, egybegyűjtvén rokonait és jó barátait. És lön, hogy amint Péter beméne Kornélius elébe menvén, lábaihoz borulva imádá őt. Péter azonban felemelé őt mondván, kelj fel, én magam is ember vagyok. És beszélgetve vele, belépett és találja sokakat egybegyülve, és mondani ki. Ti tudjátok, hogy tilalmas zsidó embernek más nemzetbelivel barátkozni, vagy hozzámenni, de nékem az Isten megmutatta, hogy senkit sem mondjak közületek, vagy tisztátalan embernek. Annak okáért ellentmondás nélkül el is jöttem, miután meghívtam, azt kértem azért, mi okból hivattatok engem. És Kornélius mondta, negyed naptól fogva mindez óráig bőtöltem, és 9 órakor imádkoztam az én házamban, és ímé egy férfiú állá meg előttem fényes ruhában. És mondta, Kornélius, meghallgattatott a te imádságod és a te alamizsnáid, emlékezetbe jutottak Isten előtt. Küldj el azért Joppéba, és hívasd magadhoz Simont, ki Péternek nevezteti, és Simon Tímár házában van szálláson a tenger mellett. Ő minek utána eljön, szól neked. Azonnal azért küldöttem hozzád, és te jól tetted, hogy eljöttél. Most azért mi mindnyájan az Isten előtt állunk, hogy meghallgassuk mindazokat, amiket Isten néked parancsolt. Péter pedig megnyitván száját mondta. Bizonnyal látom, hogy nem személy válogató az Isten, hanem minden nemzetben kedves ő előtte, aki őt féli és igazságot cselekszik. Isten áldása legyen az ige hallgatásán, befogadásán és megtartásán. Gyertek, imádkozzunk! Áldunk és magasztalunk, szentséges Urunk, a te jóságodért és kegyelmedért, hogy nem hagytál el bennünket, Urunk, s a legnehezebb időben is, Urunk, átsegítettél bennünket minden nyomorúságon. Te vagy az, aki a sötétségnek völgyéből a világosságra vezetsz, és a halál árnyékának völgyében is mellettünk állsz, hogy megáldjál, hogy asztalt teríts nekünk még a pusztában is, ami ellenségeink szeme láttára, és hogy a te házadban lakozunk hosszú ideig. Urunk, könyörülj meg rajtunk, áldj meg bennünket. Ebben az órában tárd ki felénk a te irgalmas kezelet. Adjad, hogy a te szent igédnek ne csak hallgatói lehessünk, hanem őszinte szívünk megtartói. Hozz, Urunk, ránk a te kegyelmedből, a te lelkedből vigasztalást. Láttass velünk jövőt. Tarts felettünk a te karodat, hogy a felénk kilőtt nyilak azok célt tévesszenek.
hogy Urunk, legyen jövője gyermekeinknek, családjainknak. Őrizd meg bennünket, Urunk, és adjad, hogy a csendben halljuk meg a Te irgalmas, kegyelmes szavadat. Engedd, Urunk, hogy Te hozzád emeltessen fel a mi szívünk, és vigasztalást nyerve a Te erőddel tudjunk tovább menni és teremni a léleknek gyümölcseit. Kérünk, Urunk, áld meg bennünket. Amen. Szeretett testvéreim, a legifjabbakat nagy tisztelettel kérjük a gyülekezeti teremben, ahol gyermekvigyorán tartunk az ő számukra, mi pedig igehirdetésre készülve énekeljük a 354. dicséretünket. A 354. dicséretünket énekeljük, amely így kezdődik. Megáll az Istennek igéje.
világban az ördög, a diabolos, a diabáló görög kifejezés azt jelenti, szerte, szét, dobáló, megbontó, romboló. És szeretett testvéreim, valóban igaz az a mondás, hogy oszd meg és uralkodj. Mindenhol, ahol megtörténik ez a megosztás, mindig baj van. Ott mindig érvényesül a gonosz, ott mindig szeretetlenség van, ott mindig áldozatok vannak. És ez így van a családban, testvérek között. Ez így van egy országban, mi nagyon megéljük ezeket a dolgokat, szeretett testvéreim, a mai világunkban, ebben az országban, ahol a sors, szeretett testvéreim, dobott bennünket, és látjuk azt, hogy milyen rossz, hogyha nincs a testvérek között szeretet és békesség. De az Isten csodálatosan munkálkodik. Egy százados. Szeretett testvéreim, akik lélektannal foglalkoznak, azt szokták mondani, hogy az ember nagyon sokszor a lelkületéhez képest válasz magának foglalkozást vagy valamilyen szakmát. Ez nem mindig úgy történik, hogy az ember amit akar, azt csinál. Nagyon jó dolog, hogyha az ember azt csinálhatja, amit szeret. Szoktam idézni jó édesapámat, aki mindig azt mondta, hogy amely kutyát kergetni kell a nyúl után, abból nem lesz vadászkutya. Vagyis ne foglalkozzon az ember olyan dologgal, amihez igazából nincs kedve, és hogyha így érzi az ember, akkor jó, hogyha valami mást keres, amihez igazából van kedve. De nagyon sokszor az ilyen katonáskodó, keménykedő foglalkozásokat azok az emberek válasszák, akiknek a lelkületében ott van egy kicsit az az érzés, hogy uralkodjak a másik felett, hogy keménykedjek a másik felett. Gyerekkoromban katona akartam lenni, de amikor megtekintettem a szovjet hadseregnek a struktúráját belülről, valahogy úgy elment a kedvem, és szívesebben lettem Krisztus katonája. Az én életemben az elhívás így működött. De ha találkozunk az úton egy rendőrrel, az szinte élvezi, hogy egy kicsit mit csinál. Hát tud kötözködni belé, ugye? És nagyon sokszor ez az agresszió kijön az emberből. De szeretett testvéreim, az Isten ezt a százados, aki kemény körülmények között vett részt a képzésben is, pár évtizeddel azelőtt az itáliai légió szépen végigment a Jordán folyó egyik és másik oldalán, és sorra írtotta ki a zsidó falvakat, az ellenálló, felkelő népeket pusztította. Nem jó emlékük volt a zsidó embereknek, ezért a rómaiakról, hát a hátuk közepére se kívánták őket, hanem legszívesebben elátkozták volna ezeket a hódítókat, hiszen Izraelnek nincs önállósága, hiszen ők diktálnak Rómából, és szeretett testvéreim, igazából úgy élik ezek a rómaiak az életüket ott Palesztinában, mint a hódítók, akik uralkodnak és hatalmaskodnak. És az, aki adót fizet, aki meg van hódolva, az mindig rosszul érzi magát, még ha hallgat is. Szeretett testvéreim, kezdünk olyan időket élni ebben a mi csodálatos kis országunkban, hogy hallgass a neved, mert lassan minden címkét ráaggatnak az emberre, csak azért, mert másképp beszél, másképp gondolkozik, más a véleménye. Oszd meg és uralkodj! De bármennyire is hasonló a helyzetünk ez a szeretett testvéreim bibliai történethez, egyszer csak azt halljuk, hogy ennek az embernek a lelke mégis vágyik a jóságra. Jónak lenni jó. És hogyha az ember jónak akar lenni, és megpróbál ezért tenni, akkor a lelke megvidámul. Kereste az Istent. A katona ma még él, hónap a csatában meghal, és
sokszor feltette a kérdést, hogy mi lesz holnap. A római katonák nagyon sokszor midrás kultusz hívők voltak, mert az beszélt arról, hogy hát ha van túlvilág, és akkor ott tovább lehet élni az ősökkel, elnyerni az örök életet. Ezért ők olyan vallásokat kerestek, ahol volt reménység arra, hogy ha beáldozunk az életünket, akkor mégiscsak van valamilyen jövő. És érdekes, hogy azt mondja, ki kétkedőn boncolja őt, annak választ nem ad, de a hívő előtt az Úr megfejti önmagát. És az Isten keresi ezt az embert. Egyszer csak küldi az ő angyalát, ez a százados nem is tudja, hogy kivel beszél, angyallal vagy istenséggel, Uramnak szólítja. És ez az angyal azt mondja, küldjél Jobbéba, ott van egy Tímár, akit Simonnak hívnak, és nála van egy másik Simon, akit az Isten nagyobbra hivatott, és Péternek nevezett kősziklának, a görögből, ha fordítjuk, azt jelenti. Ott van, és hívd el. És mit csinál ez a bőt után imádkozó százados, aki irgalmas volt, aki adakozott, halljuk az ő életében. Sokszor találkozunk ilyen emberekkel is. Jézus egy másik százados jobban megdicsér, mint az összes zsidó embert, amikor azt mondja a Kápernaumi százados, hogy ilyen hitet nem láttam egész Izraelben, ugye? Mert az még zsinagógát is épített neki. És ez a százados is ilyen úgy tűnik. Elküldi az ő szolgáit, megkeresi Pétert, és itt jön a másik diléma, mit fog szólni Péter ehhez? Mert szeretett testvéreim, a zsidó ember nagyon sokszor a zsidóval se kommunikált. A samaritánus is zsidó származású volt, a zsidó is, júdeai zsidó is zsidó volt, de hogyha az úton mentek, akkor nagy évben elkerülték egymást. Ha egy zsidónak Samárián kellett átmennie, akkor inkább kikerült, azt mondta, még a földetekre se lépek, mert annyira nem szeretlek benneteket, ugye? Mikor Jézus Krisztust el akarják ítélni, akkor Pilátusnak még az udvarába sem mennek bele. Nem, hogy azt mondanák, hogy ugye, hogy mi szeretünk titeket, azt mondja, soha nem lépek az udvarodba. Ezt üzeni. És ilyen falak vannak, ilyen ellenállás. Szeretett testvére, mi is mondhatjuk, hogy nézzétek meg, milyen ellenállás van. Nézzétek meg, hogy a propaganda hogy fel tudja fújni a dolgokat. Hogy a csőcseli ki tud menni az utcára, és az érzelmeire tud hallgatni. Ahol az érzelem működik, ott nem működik az ész. És nagyon sokszor így érezik magunkat itt. Szeretett testvéreim, Kárpátalján. Az érzelem. Szeretett testvéreim, valamilyen érzés. Valamilyen gonosz érzés uralkodik. Ezzel indulnak el a szolgák, vajon Péter beszélni fog velük, vagy nem? Szeretett testvéreim, miért adott hálát a zsidó minden nap, tudjátok? Köszönöm, Uram, hogy nem születtem pogánynak, hanem zsidónak. Egy. Köszönöm, hogy nem születtem nőnek, hanem férfinak. Na ez már mondjuk egy kicsit más kérdés, ugye? És érdekes, hogy Isten készíti ennek a Péternek is a lelkét. Péter nem volt egy szeretett testvére, egy nyitott ember. Ő volt az, aki felakasztotta a kardot, még a Getsemáné kertben. És ő nem a diplomáciának az embere volt. Ő a kardnak az embere volt. Persze Jézus tanítja, hogy aki karddal jön, az kard által vész el. És ugye várja a finom ebédet, ez a Péter éhes, felmegy a ház tetőre aludni, akkor nem ilyen háztetők voltak, mint amit mi építünk, hanem ilyen laposak. Ugye ezért mondja a példabeszédek könyve, hogy jobb a háztetőn aludni, mint egy veszekedős, házártos asszonnyal egy házban, ugye? Hogyha nem boldog volt a férj meg a feleség, akkor a férj felment a ház tetőre aludni egyet. Hát felmegy Péter is, nem asszonyban most a dologban, várja az ennivalót. De mi történik? Elszúnyókál a friss levegőn, és éhes disznó mivel álmodik? Makkal álmodik ő is, egyszer csak valami ételről kezd el
Álmodni, és mi történik? Hát leereszkedik egy ponyvába, egy csomó csúszómászó. És azt mondja az Isten neki, hogy vegyed és öljed és eged. Hű, hát ez a zsidó embernek ez nagyon nem smakkolt, ugye? Ő egész életében arra volt szokva, hogy kígyót és békát azért ne enjen, ugye? És azt mondja, Uram, hát én soha nem ettem ilyen tisztátalant, mondja álmában. És az Isten azt mondja neki, hogy mondhatod arra, amit az Isten tisztának teremtett, hogy tisztátalan. Hát hogy mondhatod ezt? Hát amikor az Isten megteremti a világot, akkor azt mondja, minden igen jó. Csak mire mondja, hogy nem jó? Nem jó az embernek egyedül, ugye? Ádámnak kell feleségnie, ez nem működik, ugye? És nem Ádám és Béla, hanem Ádám és Éva az, ami összetartozik, ugye? És szeretett testvéreim, azt mondja, minden jó. Később majd Pál így fog írni Timóteusnak, hogy az utolsó időben majd jönnek sokan, akik azt mondják, hogy tartózkodjál az ételtől és az italtól. Ugye ma már mindenféle szokások vannak, az ételre az ember sokat költ, különösen nyugaton. Ugye már fontos kérdés is, mert ugye mérgezik az emberek magukat. Nekem mindig az erdélyi Pista bácsi eszébe azt mondja, hogy nagyon mérgező dolog a szalona meg a füstölt kolbász. Én is már 90 éve mérgezem magamat vele. Tehát ő még azért elfogadja. És mit mond erre Pál? Azt mondja, hogy mert minden tiszta a tisztának, és minden megszentelődik az imádság által, ugye, és az áldás által. És ezt mondja az Isten Péternek is. Vegyed és egyed. Mit üzen? Azt mondja, mindjárt jön hozzá egy pogány, menj el hozzá. Nem mondd azt, hogy te zsidó ember vagy. A héber nyelvben két szó van arra, hogy nép, az egyik az ám, a szövetséges nép, akivel az Isten szövetséget kötött, azokat szeretni kell, és a másik a goyim, a népek, azok pogányok, azokat nem annyira szeretnék a zsidó emberek. Hát ez ismerős, mert nézd meg, hogyha kinyitjuk a Mohamed szúrát a muszlimoknál, akkor ott abban az van, hogy a pogánynak vágd át a torkát. Szó szerint így van. Mert ő nem ember, ő kutya, ő gyomor. Őt el lehet dobni. Tehát ez az egymás iránt való utánat, ez mindig ott van az ördögi gondolkozásban. De a Biblia nem erről beszél. A Biblia azt mondta Ábrahámnak, ugye, hogy benned megáldatnak minden népek. Ez valahol elfeledődött, szeretett testvéreim. Az Isten nem személyválogató, hanem mindig azokkal van, akik az ő nép, akik félik őt. Ez a fogalom jelenik meg, az Isten félőnek a fogalma. És szeretett testvéreim, Péter leteszi a fegyvert. Ő azt mondja, nem vitatkozok tovább, hanem el kell is elkíséri ezeket a pogányokat, a barátaival együtt, belép a pogány embernek a házába, a másik a házába, és megkérdezi, hogy miért hívtatok. És itt jön egy érdekes dolog, a pogány ember, aki hódol az Isten előtt, aki epifániát, Isten jelenést élt meg, oda jön, hát ez az a Péter, akivel az angyal beszélt, és lehúl, lehajlik előtte, megcsókolja a kezét. És mit mond Péter? Mit mond Péter? Azt mondja, én ember vagyok. Ez egy nagyon érdekes dolog, mert a 16. században, amikor a reformátusok azt mondják, hogy meg a luteránusok, hogy soli deo gloria, akkor ezzel kimondják, hogy egyedül az Isteni a dicsőség, és embert nem imádunk. Ha Isten a dicsőség, akkor az embert szeretjük, tiszteljük, de nem imádjuk, ugye? És ez egy nagyon fontos dolog, mert minden keleti gondolkozásban ott van az ember imádat. Ha Istent imádjuk, akkor Isten előtt minden ember egyforma lesz. A reformáció ezt hozza, hogy egyenlő a törvény előtt, jogai vannak, értékes az ember, nem lehet betaposni a sárba. Egyformán áll az Isten törvény előtt a király és a
a közelben. Nincs különbség a kettő között. De nálunk mennyire van? Nálunk ugye a parlamentben lehet több állampolgárság, és a vezetőknek, de az egyszerű emberek, azok hazaállók, hogyha esetleg valami mások vannak. Nem ezt látjuk? Milyen más a gondolkozás? Turkmenisztánban látom, tartottak egy nagy párt megemlékezést. Megválasztották az elnöket örök életre. És aztán nem az volt, hogy az ország javáról vagy hibájáról beszéltek, hanem jöttek sorba a fiatalok, és ilyen igazi talpnyolás. Tudjátok, ilyen, jaj, kedves uralkodó, te vagy a példa, téged szeretünk, téged imádunk, jaj, te vagy az Isten. Épp hogy csak még ki nem mondták. Lejöhetsz, jött a másik is. Úgy kezdte tovább hajnározni, szeretett testvéreim. Egy református ember nem így neveltek. Igaz, mi meg szeretünk gyalázni mindenki más. De az Isten arra nevel bennünket, hogy Isteni a dicsőség, az ember irányában meg a szeretet, a tisztelet. Péter megállítja. Nálunk nincs az egyházban az, hogy ó, felséges, méltóságos, mit tudom én, egyházi vezető, engedje meg, hogy megcsókoljam a kezét, a lábát. Mi egymásnak az arcát szoktuk megcsókolni, hogyha testvérek vagyunk, mert ez a keresztény szeretetnek a jele, és ez az egyenlőségnek a jele. Isten előtt. Ugye milyen érdekes, ugye? És aztán elmondja Cornélius, hogy mi történt vele. És Péter azt mondja, hát, hogyha az Isten azt mondta, hogy neked is szóljak, pogánynak is szóljak, akkor szólok neked. Ugye, elmondom neked ezeket a dolgokat, amiket az Isten rám bízott. Nincs előítélet. Szeretett testvéreim, tudjátok, hogy milyen sokszor az ember megkötözik a régi dolgok, a szokások, az előítéletek. Hozzuk magunkkal ezeket a múlt századból, a régi diktatúrákból. Még ma is jobbárként gondolkozik nagyon sokan a szabad ember, akit az Isten a lelke által felszabadít. Egyszerűen ez egy ilyen cirkuszban sokáig néztek egy elefántot, aki súlyokat emel, mindenféle fókuszokat csinált, és aztán ezt a hatalmas, erős elefántot az előadás után kikötötték egy ilyen vékonyabb kötélen egy cölöphöz, amit lehet, hogy egy gyerek is, hogyha kicsit megmozgatott volna, akkor ki tudta volna dönteni. És megkérdezte valaki, hogy miért van az, hogy az elefánt az olyan alázatosan állott a cölöp mellett a kötélen. És aztán elmondták neki, hogy gyerekkorában mit csináltak? Megkötötték a kis elefántot, és megszokta, hogy akármennyire próbálkozik, ő nem tud boldogulni vele, és megszokta, hogy megtörték az akaratát, és úgy áll, mint egy szelíd kis birka. És ez nagyon sokszor pontosan így van, szeretetestvérem, a mi életünkben is, a közfelfogásokban, azokban a kliségben, amit mi rá tudunk akasztani más népekre, másképpen gondolkozókra. Mi abban sem hiszünk, hogy az Isten szeretetestvérem, az ember meg tudja változtatni. Azt mondjuk, majd a sárga főt, ugye, ha elpusztul. Ugye, nagyon sokszor ezzel találkozunk. De az Istennek vannak eszközei. Ez olyan, mint amikor a Hermió mászik felfele a fára, és kérdezik, mit akarsz? Hát van egy látásom, hogy én repülni fogok. Bolond vagy te, Hermió. Kár ezzel foglalkozni. És mondja az egyik bogár, neki mondja a másik bogár, de a Hermió csak mászik felfele. Mászik. Egyszer elfárad, meg akar pihenni, elkészíti a saját kis koporsóját. Azt mondják, na látod, ennyit értél el, ott vagy a koporsóban. És aztán egyszer csak szétreped a koporsója, és kibújik belőle. És csodálatos, szép rovar lesz belőle. Egy pillangó, amely millió és millió színekkel kápráztatja az embernek a látását. Egy újjászületett valaki. Szeretetesen az Isten így tud a mi életünkben is változást hozni. Mi úgy gondoljuk, hogy nem lehet változás. És valóban egy humanista világban azt mondjuk, hogy
hogy ó, nem lehet változtatni. Az ember sokszor tanulja, mert a mi magatartásunk az egy tanult magatartás. Az agresszió egy tanult magatartás. És ebből kijönni nagyon nehéz. De az Isten igény azt mondja, van változás. Az emberi életben van változás. Egyszer a bűnt hajszolom, de utána a bűntől kezdek el menekülni. És miközben prédikál Jézus Krisztusról, Péter, arról a Krisztusról, akivel ott ül a feltámadás után, lelkesedve, mit lát? Azt látja, ami valamikor pünkös, szent napján történt meg, amikor a törvényadás ünnepén, az 50. napon, húsvét után leszáll a Szentlélek, és megindul a prédikáció csodája, és a megértésnek a csodája lesz, hogy ezek prédikálnak a nyelvükön, és mindenki érti a saját nyelvén. A falakat ne rombolásnak, szeretett testvéreim, a csodája. Amikor mi itt Kárpátalján megéljük a mindennapjainkat, akkor nem erre vágyunk, a megértésre. Amikor a világ, mindenki a magáit hajszol, és meg sem hallgatja a másik embert, akkor nem erre van szükség, szeretett testvérem, a megértés csodájára. És mikor látja ezt a csodát, hogy nem csak a zsidóknak adatot, hanem ennek a pogány századosnak is az övéinek, akiket ellenségként kezeltek, akkor mit mond ez a Péter? Azt mondja, hogyan foghatjuk vissza, tarthatjuk vissza a keresztelés vizét. Meg kell, hogy kereszteljük. Ez egy nagyon érdekes dolog, mert az egyháznak az a feladata, hogy elmenni tegyen tanítványokká minden népeket. Ne skatujázzon be, ne klisézzen be, ne elítéljen, hanem kereszteljen, ahol a lélek munkálkodik. Ott nem ülhet, mint egy kis patkár a fészkén az egyház, és azt mondja, nem keresztellek meg, ha ezt és ezt és ezt. Feltételt nem teljesített. A reformáció így születik, hogy szeretett testvéreim pénzért akarták kiszolgáltatni a sákramentumokat, azokat az üdvözközöket, amiket az Isten az egyházra bízott. És ma is nagyon sokszor az okoskodók azt mondják, nem adunk úrvacsorát, pedig Jézus Krisztus azt mondja, lábete, fágete, felszólító módba, vegyétek és egyétek, nem az, hogy majd eldöntjük, majd kritériumozok, azt mondja, vegyétek és egyétek. Hogyha éhes a kutya, akkor ellopja a szeretett testvéreim az ennivalót. Van nekünk itt egy kóbor kutya, aki mindig eljön vonítani, amikor megszólal a harang. Azt mondja az egyik barátom, ha éhes, végigvonul a piacon, a Koratovics piacon, ha kell leemelni a sonkát, vagy valamit magának, és jó, az ember azt mondja, hogy micsoda egy pimasz kutya, ugye? Van több gazdája is. Nálunk is jön enni ide, elmegy máshoz is enni, hogyha hoznak a hívek, azt is elfogadja. Egy kutya, hogyha éhes, akkor elveszi. Szeretetesnél szüksége van rá. Az Isten azt mondja, mennyivel értékesebbek vagyunk mi. Egy állatnál, egy madárnál. Nekünk akarja adni az üdvösséget. Nem akarja bűnös halálát, hanem azt, hogy megtérjen és éljen. Így keres már minket. Szeretett testvérek, akarjuk-e, hogy az Isten áldása miénk legyen? Vagy úgy vagyunk, mint a paraszt, amikor talál egy nagy tojás. Hazahozza, nem is tudja, hogy ez stúd tojás, vagy milyen tojás, de éppen a pulykák otthon vannak, és az egyikre rájön az, hogy kotlana. Alá teszi a tojás, kis gél, nem sokára belőle egy madárféle, elég nehéz megállapítani, hogy milyen madár. Hát elkezdenek enni, jól lakik a madár, nő a madár, egy kicsit más, mint a többi, és azt mondja a madár, repüljünk. De azt mondják neki a többiek, hát mi pulykák vagyunk, mi nem szoktunk repülni. Na jó, hát tovább. Megint jól lakik, következő alkalom, megint jön, és azt mondja, repüljünk. Bolond vagy, mi pulykák vagyunk, mi nem szoktunk repülni. És egy idő múlva csak jól lakik a madár, és testben, és nagyobb lesz,
és szeretett testvéreim, soha többé nem repül. Aztán kiderült, kondor kesei volt, ugye, amely 7000 méter és képes felemelkedni, amikor repülni kell. De hát ő ott maradt. És nagyon sokszor így van a mi életünkben is, az Isten mit csinál? Keres bennünket. Szól hozzánk. Szól a lelkiismeret által. A morális törvények által, amelyek ott vannak a mi életünkben. Ha elmentsz a kórdus mellett, megszól a lelkiismereted, hogy jól cselekedtél, vagy nem jól cselekedtél. Ha valamit rosszul csinálsz, megszól a lelkiismeret, és elkezded dilémázni, hogy így kellett, vagy nem kellett. Az Isten mozogni, tanít bennünket, hogy tegyünk valamit. És szeretett testvéreim, vajon engedelmeskedünk. Ezt a Cornélius háza népével együtt megkereszteli majd Péter. Nem úgy csinál, mint a mai liberális gondolkozású ember. Tudjátok, a kedvenc történetem az, amikor tolja az anyuka a babakocsit, és akkor kérdezi tőle, hogy na, kisfiú vagy kislány, majd ha felnő, eldönti. Ugye ez a mai gondolkozás, nem? És nagyon sokszor pontosan így gondolkozik a keresztény ember is, hogy én keresztény vagyok, vagy ateista, vagy mit tudom én, Isten nélkül élő, és majd a gyerek csinálja, döntse el. De sokszor a keresztény is azt mondja, hogy nem keresztelem meg a gyereket, nincs szüksége rá, majd eldönti, hogy fiú lesz-e vagy lány, majd eldönti, hogy a poklot válassza vagy a mennyországot. Ugye reméljük, hogy a mennyországot fogja választani. De vajon nem ez volt a feladat a Pater Familisnak, és így történik ennek a Cornéliusnak a házában, így mondja József, én és az én házam népe az Urat válasz. Cornéliusnak a háza népe megkeresztelkedik. És lesz Cornélius, szeretett testvéreim, az egyik apostol, úgy is nevezik, a szláv kultúrában van egy ilyen szó, ridno apostolné, ami azt jelenti, hogy az apostolokhoz hasonlítható. Tehát ugyanazt a tisztséget kapja, mint az apostolok. És aztán elmegy az egyik cézarei városban, amit Hellespontnak neveznek, és itt kezd el evangelizálni. És egy csoda is történik vele kapcsolatban a keresztény hagyományok szerint, ugyanis a helyi uralkodó Demetrios hallván, hogy ez az ember más Istenben hisz, az akkori szokások szerint az volt a szokás, hogy nem esküt tettek mondjuk a római császárnak vagy a királynak, hanem ha valaki áldozatot mutatott be a császárnak a kultuszát képviselő vallásnak az oltárán, akkor ezzel azt mondta, hogy én hűséges vagyok a császárhoz vagy a királyhoz. Volt egy ilyen pogány templom ott, abban a városkában is, oda hurcolják ezt az embert, és arra kényszerítik, hogy hozzon áldozatot a pogány Isten oltárán. De elkezdi Jézus Krisztust magasztalni, megadni Jézus Krisztusnak a dicsőséget, és összeomlik a földrengés következtében ott a helyen ez a pogány templom. Hát a nagy zűrzavarban azt a parancsot kapják, hogy egy horogra akasszák fel a börtönbe ezt a Cornélius. Aztán másnap kiderül, hogy a királynak a felesége, meg a fia, az eltűnt. Amikor elkezdik szétszedni a romokat, kiderül, hogy életben maradtak, pedig az összes szobor és berendezés a templomnak tönkre ment. És ez az asszony és a fia Jézus Krisztus látomásában részesültek, és azzal kerülnek ki éppen a romok alól, hogy a keresztények Istene megmentette őket. És így lesz nagy autoritása ennek a Cornéliusnak. Sok csoda és sok történet kötődik az ő nevéhez. És szeretett testvéreim, az ő élete bizonyságtétel volt az emberek számára. Az Isten keres minket. Az Isten le akarja rombolni az ellenállásnak a falai. Az Isten az ő lelkét küldi belénk, amely új
gyümölcsöket terem a mi életünkben. Nem a tetteknek, a testnek a cselekedeteit, hanem a léleknek a cselekedeteit. Szeretet, békesség, egyetértés, a hitnek a gyümölcseit, szeretetes véreit. Vagy ott van a mi életünkben. Jézus Krisztus azt mondja, hogy arról ismerjenek meg benneteket a világban, hogy szeretitek egymást. Hogy előzékenyek vagytok egymás irányába. Hogy nem tartoztok semmivel a másiknak, csak a tisztelettel, szeretettel. Hogy a másikat jobbnak tartsátok magatoknál. Van-e bennünk ez a lelkület? Annak ellenére, hogy egy ilyen kemény világban élünk, adja az, hogy békesség legyen közöttünk. Arról ismerjen meg bennünket a világ, bárhol is járunk, hogy összetartunk. Különösen minket, magyarokat lehet sokszor megítélni. Ugye? Mert szeretett testvérek, nagyon sokszor az a gondolkozási közöttünk, hogy ahogy mondják, ha meghalt a szomszéd tehen, vagy ha meghalt a tehenem, elpusztult, akkor pusztuljon el a szomszédé is. Ugye? Tehát ez egy rossz indulat ott van. Valaki egyszer azt mondta, mi van, hogyha három brit összejött? Hát akkor birodalom van, mert ők összefognak. Mi van, ha három francia összejött? Forradalom, mert ők megveszekednek. Mi van, ha három magyar összejön? Hát olyan meg nem nagyon szokott lenni, ugye, mert ők mindig tudnak egymással háromskodni. És az Isten nem erre nevel bennünket. Egyszer olvastam egy történetet arról, hogy az egyik kisfiú elmegy egy kávéházba, és kér egy fagyit. Megkérdezi a felszolgálót, hogy mennyibe kerül egy mazsolás fagyi. 50 centben fogjuk, kiteszi a kis pénzecskét, számolhatja, és mennyibe kerül egy mazsola nélküli fagyi, 35 centben. Megint számolhatja a kis pénzét, már a felszolgáló mérges, mit ül ez a kölyök itt, foglalja itt a helyet, számolhatja a kis pénzét, és akkor kiszámolhatta, akkor azt mondja, hogy legyen szíves, hozzon nekem egy egyszerű fagyit. És kihozza neki az egyszerű fagyit, megeszi a gyerek a fagyit, oda megy a kasszához, kifizeti a 35 centet, és elmegy. És amikor oda megy a felszolgáló az asztalhoz, hogy elvegye az edényt, nézi, hogy az asztal szélét szépen egymásra rakva, ott van a borravaló. A gyerek inkább megmondta magától a dolgokat, csak hogy ő valami jót, valami kegyet gyakoroljon, valami kedvest okozzon a másik ember számára. És nem ettől lesz a testvéri szeretet. És nem ettől lesz az anyai szeretet. Nem ettől lesz egy édesapa, édesapa. És nem ettől lesz a keresztény szeretet testvérei. Az ige erre tanít bennünket. Adja az Úr, hogy minden gonoszság ellenére, ami körbevesz bennünket, minket erről lehessen felismerni, hogy a Krisztus lakozik bennünk. Mert nincs többé férfi, sem nő, sem gazdag, sem szegény, sem görög, sem zsidó, hanem ti Ábrahám gyermekei vagytok. Örökösök vagytok. Ábrahámról úgy gondolták, hogy ő a mennyben van. Akik az Istent félik, azok ott vannak, szeretett testvérek az ő országában, azok öröklik az ő országát. Azt a mennyei állampolgárságot, amit az Isten meg tud adni, szeretett testvéreim, függetlenül mindenkitől. Ki mit mond? És ez az Isten nem akar különbséget tenni ukrán vagy orosz között, vagy magyar között, vagy bárki más között. Ez az Isten szeretetre tanít bennünket. Adja az Úr, hogy az ő lelke lakozik bennünk is. Adja az Isten, hogy legyünk jó illatja a Krisztusnak. Legyünk engedelmes emberek, akik nem falakat építenek, hanem lebontják a falakat. És őrizzen meg bennünket az Isten azoktól, akik falakat építenek, akik háborúságot szítanak, akik fegyvert fognak, akik szeretett testvérek megkeserítik ezt a világot. Adja az Isten, hogy békesség legyen közöttünk. Gyertek, imádkozzunk! Áldunk téged, mennyei édesatyám! Hiszük, hogy a te pünkösdöd az most is működik, és ma is megérinted a szíveket az ige által, a lelke által. Ma is, Urunk,
békességre tudsz vezetni bennünket, szeretetet és irgalmat tudsz adni a szívünkben. Akkor, amikor olyan nehéz szeretni, amikor olyan nehéz irgalmasak lenni, amikor olyan sok erő kell ahhoz, hogy emberek maradjunk, Urunk, Te add mind ezeket nekünk. És adjad, hogy tudjuk vinni ezeket a dolgokat a beteg ágyon lévőkhöz, azok irányába, akiket, Urunk, az élet összetört, akik irányába szolgálni kell. Adjad, hogy vigyük testvéreink irányába, azok irányába, akik ott vannak otthon, akik között nem mindig van békesség, de nálad van a békesség. Kérjük áldjon ezt a közösséget, Urunk, a közelről és távolról jövőket. Hozz békességet erre a szenvedő világra. Áld meg, Urunk, a Tieidet. Rád bízunk az életünket. Hiszük, hogy Te tudsz minket megőrizni minden időben. Amen. Mi Atyánk, ki vagy a mennyekben, szenteltessék meg a Te neved. Jöjjön el a Te országod, legyen meg a Te akaratod, mint a mennyben, úgy a földön is. Ami mindennapi kenyerünket add meg nékünk ma, és bocsásd meg a mi vétkeinket, miképpen mi is megbocsátunk azoknak, akik ellenünk vétkeztek. És ne védj minket kísértésre, de szabadíts meg minket a gonosztól, mert Tiéd az ország, és a hatalom, és a dicsőség mindörökké. Amen. Mindezek után vegyük az Úrnak áldását, és az Istennek békessége, mely minden értelmet felülhalad, meg fogja őrizni szíveiteket és gondolataitokat az Úr Jézus Krisztusban. Amen. Kívánok mindenkinek áldott szép úrnapját, legyen az Úr a ti őrizőtök minden időben. Egyházi himnuszunk eléneklése után záró énekként, szeretett testvéreim, a 447. dicséretünket énekeljük kimenetelre. A 447. dicséretünket énekeljük kimenetelre, így kezdődik: Jézus nyájas és szerint.